úgy gondolom, hogy ez a második forduló megmutatta, hogy mekkora egység van itt Szegeden, és igenis nagy szükség van arra, hogy egy olyan egységet tudjunk kialakítani az elkövetkező időszakban, amire tudunk számítani, és egy hosszabb távon szeretnénk gondolkodni. Nagyon fontos az, hogy itt nagyon sokan összefogtak azzal, hogy sikerüljön legyőzni a legyőzhetetlen, és nagyon szépen köszönöm nekik a segítséget a választópolgároknak, illetve azoknak a segítőknek, akik ebbe a nehéz feladatban mellettünk álltak, és még egyszer tényleg nagyon szépen köszönöm ezt a bizalmat, amit a szavazatukkal rám voksoltak. Úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon nehéz lesz a feladat, hiszen az egész, nem csak Szegedet, hanem egész országot érintő problémákkal nézünk szemben, hiszen itt a munkanélküliség, az egészségügy, az oktatás, lehetne sorolni, hiszen nem lenne elég a munkaidő, tehát nehéz feladatunk lesz, és úgy gondolom, hogy ezzel az egységgel, amit most sikerült itt kiharcolni a parlamentben, sokkal könnyebben, sokkal gyorsabban tudjuk ezt megoldani, és kikormányozni az országot, illetve Szegedet, illetve a településeket ebből a nehéz helyzetből. Ezerféle sors és ezerféle életút, a közös vágy egy derűsebb világ. Derűsebb világ, derűsebb világ. Egy nap süt ránk, egy úton járunk, hisz mindenki békességet, jobb időket vár. Egy új nap süt ránk, új útra lépünk, a múlt mégis részünk, és együtt megyünk tovább. Mai nappal megdőlt az az elmélet, amely arról szólt, hogy Szeged egy szocialista fellegvár. Ez teljesen a múlté. Szeged innentől kezdve egy fideszes fellegvár. Én nagyon hálásan köszönöm Szeged valamennyi választójának, beleértve mind a 3 választókerületet, hogy segítettek nekünk Botka László és Újhely Istvánnak a legyőzésében. Valahol benne volt a levegőben, mert város úgy gondolta, hogy Magyarországgal együtt egy új irányt kell venni, ezt nem hitték el az itteni szocialista urak, mi pedig egy hatalmas munkával bebizonyítottuk számukra, hogy nemhogy rossz irányba megy ez a város, hanem általunk jobb irányba fog menni a város, és a második fordulóban nemhogy csökkent volna a különbözőség, hanem nőtt a különbözet, az én esetemben 4%-kal, iszonyatos munka van benne, egy hatalmas csapat van mögöttem, amelynek én hálásan köszönöm a segítségét. 8 éve vezetem ezt a csapatot, és mindent felülír az az érzés, amely bennem dúl most jelen pillanatban. Hosszú volt az éj, de itt van már a pirkadat, találjon minket ébren majd a fény. Határok tűnnek el, de közösségnek lenni kell, a szabadsághoz egy ember kevés.